Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben mennyegzőt tartottak a galileai Kánában, amelyen Jézus anyja is ott volt. Jézust is meghívták a mennyegzőre tanítványaival együtt. Amikor fogytán volt a bor, Jézus anyja megjegyezte, nincs több boruk. Jézus ezt felelte, mit akarsz tőlem, asszony, még nem jött el az én órám. Erre anyja szólt a szolgáknak, tegyetek meg mindent, amit csak mond. Volt ott 6 kőkorsó, a zsidóknál szokásos tisztálkodás céljára, mindegyik 2-3 mérős. Jézus szólt a szolgáknak, töltsétek meg a korsókat vízzel. Meg is töltötték azokat színültig. Ekkor azt mondta nekik, most merítsetek belőle, és vigyétek oda a násznagynak. Oda vitték. Amikor a násznagy megízlelte a borrá vált vizet, nem tudta honnan való. A szolgák azonban, akik a vizet merítették, tudták. A násznagy hivatta a vőlegényt, és szemére vetette. Először mindenki a jó bort adja, és csak amikor már megittasodtak, akkor az alávalót. Te meg mostanáig tartogattad a jó bort. Ezzel kezdte meg Jézus csodajeleit a galileai Kánában. Kinyilatkoztatta dicsőségét, s tanítványai hittek benne. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek! Ez a részlet, amit most hallottunk, rendkívül csodálatos és gazdag. És most egy olyan szempontból akarom bemutatni, amit magam is most kezdök el felfedezni benne, ez pedig az, hogy az egész János evangélium, ami a legutolsó újszövetségi könyv időrendi keletkezése szerint, a teljességét nyújtja annak, hogy kicsoda Jézus Krisztus. A János evangélium magába forrasztja az egész új szövetséget. Hiszen Jánosnak volt meg az az időbeli távlata a többi új szövetségi könyv keletkezése után, hogy már szembesülnie kellett az első keresztény közösség hosszú útjával, sokféle kísértéssel, sokféle tévedéssel, sokféle botránnyal, sokféle eretnekséggel. János evangélista, ennek a könyvnek a szerzője, bár volt idő, amikor népszerű téma volt az, hogy vitatták, hogy nem az apostol a szerző, hanem egy későbbi János tanítvány. Benedek pápa azonban a maga tekintélyével, tudásával letette a voksot amellett, hogy valóban János a szerző, tehát, hogy egy szemtanú, aki közvetlenül átélte ezeket az eseményeket, ő maga írta ezt a szöveget. És ez egy nagyon fontos szempont. Más az, amikor
valamit másodkézből hallunk, meg más az, amit mi magunk tapasztalunk. Vegyük észre az életünkben azt, hogy kétféle hozzáállás van, főleg ebben a korszakban, amikor a televízió, a média, a kommunikáció az mindenkinek szinte a fél életét kitöszi. Kétféle hozzáállás van ebben a modern világban. Az egyik a riporter, a másik a szemtanú. Hogyha nézzük a híradót, akkor a riporter beszél a hírekről, sokszor rezzenéstelen arccal, szemtelenül elmondja azokat a híreket, amiket valakik konkrétan a bőrükön tapasztaltak. Haláleset. Minimum. Igaz? És majd tovább. Dinamikusan, ritmusosan, gyorsan mondja a híreket. Nem jut eszükbe, hogy magájának, hogy most álljunk meg, mondjunk egy üdvözlégy Máriát azokért, akiknek légött a házuk karácsonykor. És hozzászoktatnak minket ahhoz, hogy riporteri mentalitással tekintsünk a szenvedésekre. Észrevettem magamon is ezt. Ma délután, amikor édesanyám felhívott szülőfalumból, és beszélgettünk, és elmondta, hogy néhány nappal ezelőtt egy tűzvész volt a falumban, kiégett egy ház. És hallgattam, hát, hogy néhány dolgot kérdeztem, aztán áttértünk egy másik témára, és egy jó pár perc múlva esett le nekem az, hogy hát a könyvtáros, hát a Marika. Múltkor ott voltam, ott tartottam könyvbemutatót. És akkor gyors visszaugrottam a témához, hogy és személyi sérülés nem történt. Orvoshoz kellett menniük, sok hatással vannak. Tehát a riporteri mentalitásból hirtelen átugrottam a majdnem, nyilván, a szemtanúi mentalitásba, az együttérzőbe, aki ezt megtapasztalja, aki ezt átérzi. Aki már sajnálja azt, ami történt, aki már magijed, aki már együttérzés adott esetben szenved a szenvedővel. Nagyon nagy különbség, ég és föld, hogyha az életünket riporteri mentalitással éljük, vagy szemtanúként. Gondoljunk egy pillanatra arra, hogy amikor Jézus föltámad a halálból, akkor megjelenik a tanítványoknak, az Emmauszi tanítványok története, Lukács evangélium utolsó fejezete, és a tanítványok azt mondják Jézusnak, te vagy az egyetlen idegen, aki nem tudod, hogy mi történt Jeruzsálemben. És Jézus alázatosan nem fedi fel a kilétét, hanem megkérdezi, hogy miért mi történt. És a tanítványok elmondják, hogy hittünk benne, azt gondoltuk, ő váltja meg Izraelt, nagy hatású proféta volt, de magölték. Most pedig néhány asszony azt mondta, hogy föltámadt a halálból, látták, hogy él. És szomorúan ballagnak tovább. Tehát elmondják, az útjukba kerülő első embernek elmondják, hogy Jézus föltámadt a halálból. Öröm nélkül, meggyőződés nélkül, anélkül az átélés nélkül, hogy hát ez a lényeg, ezért jött a földre, hogy legyőzze a halált. Elmondják az első embernek az örömhírt riporteri mentalitással. Valaki mondta. Tulajdonképpen, minthogyha visszatérve a saját példámhoz, megszakadt volna a telefonbeszélgetés édesanyámmal, még azon a ponton, amikor a lelkemben nem éreztem át a tűzvésznek a jelentőségét, ott megszakadt volna a beszélgetés, és később valakinek elmeséltem volna, hogy hát volt egy ilyen tűzvész a falumban. De azt nem tudtam volna hozzá, hogy
kinél, hogy volt, és ez nekem mit jelent, mit érzek ezzel kapcsolatban. Kedves testvérek, azt látjuk ebben a történetben, amit most hallottunk az evangéliumból, hogy elfogyott a bor. Ha egy lakodalomban elfogy a bor, az körülbelül olyan, mint egy tűzvész, ha kiég egy ház. Óriási szégyen. Hát erre készültek évekig, nem? És elfogy a bor. Az emberek ilyenkor találgatnak, nem volt elég pénzük. A nász nagy kabzsi. Mi a gond? Sokszor, amikor egy negatív dologgal találkozunk, akkor az ösztönös reakciónk az szintén negatív, rossz indulatú, hogy ki miatt van. Valaki esetleg hátul a szolgák közül ellopta a bort, és vitt belőle haza? Mint egy kis boltba, amikor az eladó, aki nem a tulajdonos, hanem ott dolgozik, maglopja a tulajt. Tehát beindulhat egy ilyen negatív, mi az, hogy elfogyott a bor? És ezt Mária észreveszi. Mária észreveszi ezt, és nem úgy áll hozzá, mint az emberek többsége, hogy sopánkodik, bűnbakot keres, vagy esetleg gúnyolódik. Mert egyébként az is bennünk van, vegyük észre, alázattal, őszintén imádtal, hogyha valakivel valami rossz történik, akkor még az is beindul, mert megérdemelte. Na most kiderül, most nevethetünk rajta. Most kibújt a szög a zsákból. Na, látszik, hogy szegényebb, mint én. Bezzeg, nem folyott volna. Máriában nincs ez a negatív reakció. Oda megy Jézushoz, és azt mondja, hogy nincs boruk. Vagyis Jézushoz fordul. Na ez a szemtanú mentalitás. Amikor azt mondja, hogy akarok együtt érezni, akarok segíteni. Kedves testvérek, fordítsuk meg a dolgot. Ahogy Jézus mondja, az aranyszabályban, Máté evangéliumban olvashatjuk a hegyi beszédben az aranyszabályt. 7. fejezet. Mindazt, amit szeretnétek, hogy megtegyenek nektek az emberek, tegyétek meg ti is nekik. 7.12. Máté szerint. Ha mi szeretnénk azt, hogy mások hozzánk együttérző, szömtanúi mentalitással forduljanak, segítőkészen, akkor fordítsuk maga sorrendet. Mi forduljunk így mások felé. Né riporterként. Ne hagyjuk, hogy riporter csináljanak belőlünk. Aki csak elmondja, hogy mi történt, aztán megy tovább, és fél perc múlva már teljesen másút jár az érzése, a gondolata. És nagyon érdekes egyébként, ami talán még bonyolultabbá teszi egy kicsit ezt a helyzetet, hogy a saját életünket mi magunk egyes szám első szemében, én a saját életemet, te a tiédet, te is magélheted ilyen riporterként, vagy szemtanúként. A saját életedet, még ami veled történik, azt, hogy itt vagy a Szentmisén, és hogy beléd bújik az Isten szeretete, és magáldozol, még ez is megtörténhet úgy, hogy hát jól van. Mint a viccben, amikor a pap kimegy a templomból, mintha mi se történt volna. Ugye? Ne így éljük meg a saját életünket önmagunkkal szembe. Legyünk magunkkal is együttérzők, szeretetteljesek, és másokkal is. Úgy, mint Mária, az Isten anyja,
Szűz Mária ennek a csodának a kulcsa, ami itt történik. Jézus anyja. Jézus anyja mindig a segítségünkre siet. Szeretne minket oda vezetni Jézushoz, hogy együttérző szívet adjon nekünk Jézus. Mária utána oda megy a szolgákhoz, és azt mondja, tegyetek meg mindent, amit mond. A szolgák, akik nyitottak, készek arra, hogy ebben a csodában közreműködjenek. Készek arra, hogy megváltozzon a szívük. Készek arra, hogy szemtanú, cselekvő, együttérző részesei legyenek ennek a problémának, hogy elfogyott a bor. Hiszem azt, hogy Mária által, az együttérzés anyja, az irgalmasság anyja által gyógyulni fogunk. Gyógyulni fogunk, hogy együtt érezzünk, és komolyan tudjunk imádkozni másokért. Amen. Valljuk meg hitünket. Hiszek egy Istenben.